Hello, üdv mindenkinek egy vasárnap délutáni kis kalandozásra, vagy kalandozással. Csak be kell lépnem a Discordra egy pillanat. Hello! Itt vagy? De halk vagy már megint. Beszélj bele a mikrofonba. Mondom, én itt vagyok. Igen, a törpe azt mondta, hogy jön, még se jön. Nem tudom. Kérdezz már meg tőle. Azt mondta nekem, hogy jön. Írd rá. Most nem tudok ráírni.
Ja, már tudom, mit fogunk csinálni, hogyha itt elfogynak a questek, mert megnéztem a karakteredet. Eltünk nem jó. Akkor nem jó. Na, szóval tudom, hogy mit fogunk csinálni, ha megnéztem a karakteret, ha itt végeztünk a questekkel, megnéztem a karakteret, és ott van a main quest, úgyhogy azt fogjuk csinálni. Na, akkor az van bejelölve neked ez a niszfós, mert azt jelöltem be. Nekem is az van. Tudom, mert azt jelöltem be. Úgyhogy azt csináljuk meg először. Mindjárt nézzük, hova kell menni. Niszvó... Oda le. Aha. Jó, akkor leugrunk szerintem ahhoz a Black Rose vésárányhoz, úgyis itt vagyunk a ugró mellett. Black Rose vésrány. Egyen lejjebb az úton lefelé. És akkor innen meg nincs messze. Nincs meg? Én valami havas tájra érkeztem. Hova mentél? Menj vissza, Jézusom! Blackrock Vésrány. Micsoda? Blackrock Vésrány. Hát nem ott vagy, ahol kéne lenned, azt tuti fix. Blackrock. Hogy kerültél oda? Hova megyünk? Akkor. Murkmire-ben, menj, Murkmire-ben, ott vagyok, ott jelöl a térkép, oda gyere. Ha rákattintasz a Murkmire-re, akkor úgyis látod, hogy hol vagy, melyik izénél vagyok, oda gyere. Olyan mondom, kihullik a hajam. Jó van. Jéééé! Hello! Jéééé! Na, menjünk. Aha, na várjál. Ez nem is várja, ez nem is így. Hogyan van ez? Piece of Cities Ruins? Várja, ez ilyen trükkös. Ó, jó, akkor... Megyünk az úton fölfele. Errefelé. Trükkös, trükkös. Ezek szerintem insták lesznek. Legalábbis valami barlangok szerintem. Bejött a medvegyik.
Itt egy quest, ezt felvesszük. Akkor biztos benti questet fogad. friend, over here. Dry skin. Didn't I see you talking with the explorers from Cyrodiilic Collections? Are you one of them? Would you be willing to help me with a crucial and sacred task? I have suffered shame for the actions of my ancestor. When the Imperial Ninth Legion marched into Murkmire, my distant relative agreed to serve as their scout. And ever since my egg family has carried the mark of traitors, I want to erase that mark. Ott a széken van nála egy könyv. Vagy ágyon, vagy mi ez. Micsoda? Ágyon van egy könyv. Jó, mindjárt. Így beszél. After my egg relative joined them, the Legion vanished. At long last, I believe I know where they disappeared to. Sophia Cavern. However, the cavern is rumored to be the home of the Wujuka. I can't face that monster on my own. Will you go with me? Ez még jön velünk. My egg siblings only care about the here and now. But I always believed that history was the key to exonerating our disgraced ancestor. I know we'll find something in the cavern. I just know it. As long as the Wujuka doesn't object to our presence. There have always been dark legends surrounding the Sophia Caverns, stories about a monster called the Wujuka. It is some sort of powerful voroplasm, a massive pool of Trutyis malignant barlang lesz slime ez. that was said to periodically emerge Szia, Panda Hapci! cause untold damage. Hogy telik a vasárnap? Evidence that the Ninth Legion visited the cavern before it disappeared. Maybe even signs that the Imperials entered Sophia and never emerged. If we could locate something that explains why my ancestor agreed to help them, that would be moist. The Sophia Caverns were sealed by a rock slide in the distant past. Recent tremors, however, have opened a path into the caves. I also learned that tribal elders once performed rituals to bind the Wujuka inside. But that was a long time ago. Gin Rajul was a renowned scout, well respected. Emlékeltél? Hát, az remek. Convinced him to help them. De jó neked. So they must have forced him. Nekem jó, most itt kalandozunk egyet megint, aztán ha végeztünk ezen a területen, akkor valószínűleg a fő questet fogjuk csinálni. I'll prove it. Many seasons ago, when the Imperials first sent troops to our beloved swamps, the Ninth Legion terrorized the region. It marched from one end of Murkmire to the other, inflicting death and destruction along the way. Then they simply vanished. I've gathered every song and story I could find that even mentioned the Lost Legion. After many seasons of travel and study, an obscure line in a ballad sung by an elder of the Girusliel tribe led me to Sophia. My burden lightens with every step. Visszaváltottál a másik questre? Már ezen kell lesz a... Tessék? Igen. Hát, szóval, aki jön velünk, ez a kis gyíkocska, ez meg fog jönni, és akkor itt útközben megcsináljuk neki is majd. De azért beváltom a másik adminisztrósat, hogy azt is mutassa. Én gyíkocskát nem látom. Mit nem látsz? Gyíkocskát nem látom. Szerintem bement már. Melyik frakció? Én az EP-hez, Ebonheart. Ebonheart Pact. Pact for the win? For the Pact.
Mit beszélsz? Slime-okat írt, úgyhogy itt trutyik lesznek. Itt a gyíkocska, látod? Igen. Nekem nincs itt egy gyíkocska. Beszéltél vele ott kinn az ajtó előtt? Igen. És nem látod? Nem. Ugye visszaváltottam a niszbus. Én is visszaváltottam, de nekem itt van. Nekem nem látom. Na mindegy, akkor majd oda megyünk a questjéhez is, aztán megnézzük a... Várjál, ez a nisz... Hol clues? Hát merre menjünk, jobbra vagy balra, tök mindig körbe kell járni, vagy? Megmondom. Menjünk erre. Na most látom, hogy Na. Megint egy medvegyi. Az a piros frakció az enyém, az emohátrek. De mondom, ennek igazából csak a Cyrodiilban van jelentősége, mert a többi területen közösen lehet játszani akármi, vagy úgyhogy. Az elején nem így volt, de most már így van. Lamandrák, várj, itt fel is lehet menni? Mi van itt? Egy. Ojé! Szereztem egy tárgyat a házba, ha lenne házam. Mit csinál itt? Meg van ilyet. Jó, mert van masszú, mindjárt mi is megijedni. Itt nem lenne jól leesni szerint. Vízesés, fotugavák. Merre kéne menni, várjál. Hát, hogy itt föl, erre föl. Elég labirintusos ez a... Itt vannak a trutyik! How beautiful. And to think no one has seen this place. Megjöttek a trutyik a hegygyomrában, hihi! Nem olyan? Na jó, nem olyan, mert az nem így nézett ki, de... De ez is trutyi. Ennyi trutyi van itt, jó ég. Betrutyiszta a tigrisemet, na. Ó, még jönnek mögötted is ám, itt tömegével a trutyik. Az meg ott leugrott, vagy leesett. igen, ezt akkor elég nagyot esett. Túlélte. Beleugrotta. Nem olyan magas.
Az előbbi az magasabb volt. Na menjünk. Rutyik. Ó, ez olyan, mint a teherautó. Falhoz kentem a trütyit. Micsoda? Falhoz kentem a trütyit. Ugye még a ciklából is az folyik. Új. De jól néz ki. Van egy levél. Imperial Memorandum. Hogyha meg elállja az utat. Na, itt lesz előttünk valamelyik questhez való valami. Nem tudom most melyikhez. Van fönn, azt kell megszerezni. Ja, megyünk oda föl. Ja, itt a lépcső. Micsoda bevilágítás, oda néz. Szerintem a niszfóshoz kell. Igen. Jó, és akkor a másik oldalon kell ott van az a kör, ha megnézed a térképet. Az meg szerintem akkor a másik questhez van. A nyíkocskáinkhoz, a két jön be. Leeshet, ez nem magas. Jól ne tudni, hogy erre, ez az út. Elvileg. Maci gyík. Jaj, leesünk, és akkor a másik irányba megyünk el. Lódnak a cseppkövek a mennyezetről. Az is milyen jól néz ki. Kotugavákot oldalt. Az meg itt becsárgyolod az egész... Itt is van egy könyv? Vagy nem, ez nem könyv, nem. Dekoráció. Sok könyv van. Ja, ott van fönn a nyom. Itt a tetején. Napló. Ninth Legion and my ancestor explored these caves. A következő nyom az meg ott van lent. Akkor lemegyünk. Akkor lefelé megyünk. Kotugavák bejött.
Mit nem tudsz? Na, megvan. Itt egy feljáró. Igen. Hopp, ez meg itt megjelent. A macigi. Hogy állodtad? Oké. Megint kocog a vágba. Ez idegesít. Ne, be a pirosba! Na, akkor jön több. Hogy mit keres a sárkány békában a pulykahús, csak hogy az nem mindegy. Nem arra. Ó, Sky Shard, új! Most itt kéne keresni egy nyomot. Megint. Ez meg mi volt? Hát na jó. Olyan messziről kilőtte rám a nyelvét a szalamandra. Durva. Nem semmi. Itt a nyom. Hé! Köszi, Jama, de igen, gyakran van neked reszub. Mit? Ja, persze, mert bejönnek csak a izék. Nem mindig. Vagy nem tudom, hogyan van, de olyan gyakran. De nem baj, köszi. Hát már egy hónap legutolsó óta. Basszus. Van még egy könyv. És hát inkább ilyen legyen. Köszi szépen, Jamó. Mehetünk vissza megint a következő kanyarba. Jó, ott egy mamaszú. Szalamandrákok. De nem tudom, miért vadásztak a tigrisemre, elvileg nem is kéne, de hát végülis nem baj, hogyha azt nem. Ez semmi baja. Maci Jék elindult mögötted. Jaj, ne. Ne, állj be a pirosba! Mindegy. Jobbra. Ó, mennyit úgy, te jó ég. Itt voltunk az előbb. Arra lesz a nyom.
Szállnak a trutyik. Itt van még egy nyom. That's a ritual dagger. Probably the one used by the elders to perform the binding ritual. Now we need to find the altar. Megkeressük az oltárt. Nincs is messze. Ja, ott az előbb voltunk. Micsoda? Egy pillanat. Az oltár az itt van pár lépésre. Szerintem az a zöldes rész lesz, amit az előbb mondtam, hogy milyen jól néz ki. Valószínűleg legalábbis. Tü. Kifagytál. Remek. Akkor várunk egy kicsit. Ja, hogy lemerült a laptop. Ó, hát az remek dolog. Ezért nem szabad laptopról játszani, emberek. Tehát csak hirtelen eltűntek a játékból, mert lemerült a laptop. Remélem, hogy nem a barlang ellenére fogja visszarakni, hanem ide, de vannak kétségeim. Hogy mi lesz? Hát, hogyha az elején rakja vissza, akkor oda kell mennem. Valószínűleg, akkor vissza kell oda mennem az elejére. Pupurupuru, és már minden visszapuppol szerintem. Jó, mondjuk annyira nem vagyok messze, tehát nem vészes. Úgy vesszük. Megnézzük, itt mi van. As long as the cavern was sealed, the Wujuka was trapped.
it couldn't spread across Murkmire. But now that the caves are open, there's no one else, my friend. We need to find the altar and perform the ritual to bind it to this cavern. I tried to learn as much as I could when I came across the stories of the Wujuka. I'm no expert, but with the dagger we found, I can replicate the ritual. I think. Let's go find the altar. Írtam a kutyikat. Zöld kutymó. És még osztódnak. És köpködi az úgyhogy de jó. Ha? Itt vagy? Megjöttél. Még nem, még csak. Már mindjárt. Na, arra leszek kíváncsi, hogy a barlang elejére tesz-e vissza, vagy ide, ahol voltál. Kérem ide. Majd meglátjuk mindjárt. Ha kiderül. És hát biztos, hogy kiderül. Tök jól néz ki ez a barlang. Ó, még a cseppkőn is lóg a zselé. Mindjárt kiderül. Jaj. Nem beléptem az egyik trutyiból. Rám jöttek. Na, ide rakott vissza. Jó. Szuper. Akkor menjünk az oltárhoz.
Igen. Egyik már oda is ment. That's the altar the elders use to prepare the rite of binding. I think I can duplicate the ritual, but I need you to do something Levian. first. From what we learned, my ancestor only pretended to help the Legion. He led them here to save Murkmire. When the Legionnaires sealed the cave, they interrupted the cycle. No one has come to bind the Wujuka in centuries. I guess it's up to us. I will prepare the dagger and the sacred altar, according to the stories the elders told me. In the meantime, I need you to weaken the Wujuka. Only then can we perform the ritual. The Wujuka is a massive pool of voroplasm that interacts with the world through extensions of itself. The smaller voroplasms that prowl these caverns are all just part of a greater whole. According to the stories, the Wujuka creates an extension of itself to guard the pool. Find this large voroplasm guardian and destroy it. That should weaken the Wujuka and make it more susceptible to the binding ritual. The Wujuka isn't like other voroplasms. It has an intelligence Én dumál and hunger egyik. different from the simple creatures seen in the swamp. Once it emerges from the cavern, it will spread and consume all of Murkmire. We can't allow that to happen. Csak gyűjtöm a pontokat. Nekem jó. Mit mondod? Le kell győzni a nagy. Azt otta. Nem nagyobb sokkal igazából. Meg ugye? De takonyladda volt, nem? Hogy jött a stamina? Lát. I think that did it. Now climb the stairs and help me complete the ritual. Nagyszerű. Nyomásszunk fel a lépcsőn. Ja, ahhoz amit mondtam, hogy milyen jól néz ki oda. Várj, mi? Majai Ouija Vikakai. Quickly now, ignite the brazier. Új! Oda néz, befonja a cuccit a háló, és hát az Meet me innen. outside and we can talk. Nagyszerű.
Ott van, itt lehet vele beszélni. The journal and letters we found prove that the Lost Legion met its doom in Sophia Cavern. They also reveal that my ancestor led them there in order to protect Murkmire. And more importantly, we use the rite of binding to trap the Wujuka. For seasons and seasons, my friend. And I shall inform the elders of the nearest tribes. They will once again take up the responsibility of maintaining the ritual. I couldn't have accomplished any of these things without your help. Thank you. I do. He knew the tribes weren't strong enough to oppose the Ninth Legion. So he sacrificed his own life to lead them to the Wujuka. I feel very proud to be part of his egg family, my friend. Not only will this evidence restore the honor of my egg family, our actions have helped save all of Murkmire. And I couldn't have done any of this without you. Jaj, Please, mindenki boldog. accept this small gift as a token of my appreciation. Amiket kapunk cuccokat, azokat nem tudod használni, vagy nem jók? Mikor ládák ezekben a dobozokban vannak, amiket adnak? Na, mindjárt. Még két másik insta van, ahonnan ilyen darabkákat kell összeszedni. No? Pillanat. Hát sok mindent nem tudtam, de amit tudtam, azt felraktam. Mert jobban nálad, jobban rajtad, mint amit kaptál. Akkor jó, akkor menjünk a következőhöz. A rohambilit kéne a fejemből leszedni valahogy. Micsoda? A rohambilit kéne a fejemből leszedni valahogy. Lesz egy ilyen kraftolóság. Valahol itt van. És macigyík. Leaf Swab Forge. Na, miket lehet itt gyártani? Ó, nyakláncot is. De még nem tudok ékszert gyártani. Főzni lehet. Magas elmán. Magas elmán szett. Na, ez miket csinál? Minden. Ilyen izés.
Hogy hívják? Healer set. Még van egy látnivaló is, amit még nem láttuk. Leakadok a kövekbe. Ez mi? Hát ez meg mi? De menjünk. Nézzük meg. Ó, mi ez? Oh. Merültem! Le ne menj! Én át lehet jönni. Csak a szél. Ó, ez tényleg mocsár. Pluty. Jobban menjünk kívül. Valahogy biztos át lehet jutni. Ugrálni se lehet. Nagyon. Ó, oda nézd, azt kell csinálni. Mit csinál? Ezt hogy csinálta? Ezt hogy csinálta? Gyere, eljutottam itt a kanyarig. De láttad, mit csinált az a fickó? Húzta magát a növényjel. És most De hogy elmerül. csinálta? Nekem nincs olyan, az biztos. Belőlük az nem jó. Növényekkel kell húzni. De hogyan? Gyere, menjünk innen. De itt van valami, az tuti fix. Ja, húzzuk magunkat a növényjel. Mert jó, az meg kell szerezni valamit, aztán... Na jó, meg oké, na, megnézem, utána nézek, hogy mi ez. Valamik vesznek a részt. Ez, ott tuti van valami ott hátul. Na, hol kell menni? Azt mondja, hogy... Oda föl. Az jó kis mocsár volt, hogy? Kiszabadult a trutyi. Itt furujáznak a mocsárban. Ui.
Ott a következő barlang. Sok lehetőség nincs. Még töltődök. Ja. Itt is tudja, van, na hát. Ó, ennél volt valami kulcs. Micsoda? Ennél volt valami kulcs. Milyen kulcs? Nem tudom, felszettem valami kulcsot. Szerintem az volt. Nekem nem volt benne kulcs. De attól még neked lehetett. Jól néz ki ez a kő. Lehet, hogy nem is nem kulcs. Nem is kulcs, hanem... Orc Restoration Staff of Frost. Az egy bot. Kulcsnak nézett ki. Kulcsalkomott. Második is. Megálljuk, még visszajön? Hát van benne valami? Nem volt, hogy visszajön. Persze visszajön. Nem sok, és megint szintet lépek. Juhu! Ilyen totemek vannak itt leszúrva. Nem meg mosakszik. Ez is jó mély. Mi? Mondom, ez a szakadék is jó mély.
Hoppá, vissza is. Ó, miket dobál? Mi az annyi? Ez mindig ér. Most már nem. Volt nála pénz is. Ja, 6 arany. Hűha. Vitte túlzásba. De semmi. Ez meg a törhetetlen malac, vagy sebezhetetlen malac. Az a neve, tök jó. Van még egy insta, ahonnan kell ilyen törmeléket szedni. Anyuság lovagjai. Ez pedig arra lesz ott. Megtartta. Látom, hogy még nem vagy. Itt vagyok. Jaj, majdnem belég sétál. Hova tűntél? Megyek az izé felé, az Insta felé, itt vagyok melletted balra. És elakadok minden kőben már megint. A mocsár. Ups. Van egy kis tanya. Aki itt táborozott. Nincsen könyv vagy valami. Banán. Hogy kerül a mocsába banán? Gyere, gyere! Nem tudok visszamenni. Már végeztem velük.
Lógnak a mohák a fákról. Ott egy nagy mota. Azt mondja, hogy fent fel kell mennünk. Az úgy izgi, hogy megyünk fel. Furcsán fut az emberkény. Ja, Miért? egy orgyilkosos izé van rajta. Ott egy quest. Az órunk előtt. Szerintem itt lesz a bejárat. Get back! You will not cut us. You are not one of her thralls. No, you do not smell like them. Quickly, you must help me. I only barely escaped her clutches, but my root sisters and brothers were not so lucky. Every moment we delay will be measured in innocent blood. Shulzotse devours the sun, high priestess of the teeth. She has many names, all of them spoken softly. She has returned from dusk to reclaim her temple, and we are the offering she makes for Sithis' favor. The priestess holds them in the teeth of Sithis. Use the tunnel beneath the waterfall to reach the Zanmirs on the ridge above. We will regroup at the top of the western Zanmir once you've found the others. I only know that we were kept in the chambers beneath the twin Zanmirs. If anyone is still alive, that's where they will be found. Gyere be a vízbe során majd. Még beszél a gyík. Tudom, mondtam az előbb, hogy szerintem ott van a bejárat. They overwhelmed us with ease. We were custodians of the teeth of Sithis. Though it does not serve the same purpose it was built for, it is no less sacred. When the pitiful souls under the High Priestess's sway came to defile it, we resisted them, but her power was too much. Her way is the old way, from before the fall. We were less mindful of the cycle of change and gave only to the void. When the Hist revealed the true path to us, she chose to break the branch of her bond rather than turn back, or so the story goes. It is. The tale of Shuzalse's betrayal and fall is a reminder not to stray from the guiding boughs of the Hist. I thought the lesson was embellished for effect, but it seems the only exaggeration was her demise. A wonder from before dusk, built high to cast Sithis' long shadow over the land. A reminder that Sithis is always looming, waiting to return us to nothingness. The old ways were flawed. Many saw Sithis as destroyer, but not as creator. The old ways sought to appease Sithis, so it might spare us from destruction. In our ignorance, we struggled against its will like the muck we built upon until we neared collapse. It would have swallowed us if the Hist hadn't shared their wisdom. That Sithis is not only destruction, Sithis is change. Sithis tears down the old so that the new can grow. So we learn to flow with the river instead of struggle to alter its course. These are better times, but Shuzalse cannot see that. Na. Ilyen jó kilátás innen a barlangból, mint esne az eső. Ja, még nem értünk be, várjál. Ó, csak ilyen bejárat. Ó. Nincsen könyv. Nem volt ott ő.
Még töltök. Szalamandrák mindenhol. Hú. Szép. Egy Penny azt mondja, ott fönt a hídon van valami. Hoppá. Mi a Drex? Mi az újság? Hogy telik a vasárnap az új lakásban? Ollé! Enni kell rá finom húslevest. Hát mondjuk azt valakinek meg is kell főznie. Valahogyan fel kell mennünk a... Ja, itt igen. Oké, itt egy ajtó lát. Buli volt tegnap. Hát az nem biztos, hogy sokat fog segíteni. Ó, itt még gyíkok vannak. Ott van föl, jobbra van a törmelék darab. A másik quest, az amit itt kint adtak, az meg itt a jobb balra. Jobbra-balra, mindegy. Szerezzük meg a törmelék. Ó, ebben pénz van. A törmeléket, aztán utána. Nézzük a másik. Hopsz, egy csapda. Ez majdnem rám csapódott. Ő az anyja. Itt csapdák vannak, várják. Erre. Azt hiszem. Szép, szép. Hát utána már el is hiszem, hogy buli volt. Két üveg Jack Daniels után. Elkap, elkap. Valahol fönn, ott van, jó, ott van. A kis törmelék darab. Na jó, akkor ez a része megvan, és akkor a másik oldalon lesznek a kiszabadítandó valakik. De könyvek lesznek bent? Mennyi könyv van ott? Nem hív segítséget. Hogy nézegeti a könyveket. Hopp, egy új könyv. Na, legalább egy új könyv volt. Na. Akkor hopp, visszajött.
Akkor erre. Hoppá. Na, csapdákok vannak, várják. Meg mindenféle. Olé! Asszonatjaik vannak, sajnos. Az robban, ez a lángoló az robban, amikor meghalt. Nem tanácsos közel állni hozzá. Na menj be! Na menj. Most már mindegy. Ott egy rák gombákkal a hátán. Hi. You come to drain the sap from me again, but I have little left to offer your master. When the last of us are bled dry, it will be you who quenches her endless thirst. Nem kell sok, hogy szintet lépjek ki, reméljük jön. We are too entangled in the rotting roots of our past to flee. Na, most mit csinálsz? Hát, na. Beszéltem már vele éppen. You come to drain this. It does not matter. We are too entangled in the rotting roots of our past to flee from it. They have spread far and wide, unnoticed beneath the surface, and now that they have broken into the light, it is too late. So what would you have me do? Eléggé le van törve, nem csodálom. Akkor van még egy valahol beljebb. Most rossz felé futsz, babám, kifelé kéne futod, nem befelé. Két tüzes egyben, de jó. Ez gyors volt, itt van még egy könyv, ezek nagyon szeretik a könyveket. Úgy nézem. Itt nincs egy se. De ott fönn van, hú. Can't get enough of this fine vintage, huh? Well, you're cut off. Come any closer and I'll bash your fangs in. He got out? Slippery skink, that one. Well, what are you waiting for? Set me loose, so I can give these bloodsuckers a good thunk right in their pointy teeth. Oké. Könyvek a másik oldalon is vannak.
Hogy kellene lennie mindenféle bossnak. It's cash out. Ooh. Na, itt van, akivel beszélni kell. Itt még egy könyv. Nem jössz át, vagy? De mit van, akivel beszélni kell? I am grateful the Hist has guided you all to me, but is this everyone you were able to find? So far, yes. I found nothing in the eastern Zanmir but the priestess's thralls and the reek of mingling blood. Whoever was there has already been taken to bleed on the temple's teeth, or her own. She will find others. Before the fall, Shuzaltse drenched the teeth of Sithis with sacrificial blood from dawn to dusk. As the thing she has become, her need is greater now, and so is her power. I can feel it coursing through this temple. Like the blood spilled here begins to pulse through dead stone. The beating of this temple's heart is slow, but it echoes through the void. She is calling to Sithis. We cannot let her be heard. I fear what Shuzaltse has begun may not be undone by her death alone. We must stop her ritual and forever silence this temple to the old ways. Destroy the altars. Két Only oltárt then can we leszittől. be certain the High Priestess will not get what she wants. They have stood too long already. They stand for a Sithis that is no longer or never was. It seeks change. Whether that change is good for Talán us van egy is ajtó. for it to decide. De még nem menjen, még dumál. Egyrészt, másrészt meg ott van és Skyshield is van. Nekem az meg ott. Shizotse was not cast down for simply clinging to the old ways. She forsook this world. Her prayers of appeasement became invitations for destruction. I believe she has returned to finish what she started when the tribes rose up to stop her. To cast this world into darkness. To see the Hist wither and die. Meg ott a To bejárat, sow kijárat, destruction ahol volt until egy the könyv, great ott meg serpent föld, meg returns a us földön. all to the void. Mondtam is neked, hogy jött a könyv. Shuzaltse returned from beyond the grip of death for this purpose. Who knows what is within her power? Some may be faithful to her as a priestess of Sithis, but I think most fell victim to her power. After the Black Rose riots destroyed the prison, there would have been no shortage of outlaws wandering the swamps for her to prey upon. The Rose was built upon ruins. Built upon ruins. Built upon ruins. The Hist only knows what was buried beneath. But if anything was to stir Shuzaltse from her grave, the bloodshed of the prison riots would be it. But we have more dire concerns. Na jó, akkor... csak... Skyshield. Jól néz ki. Ez a terület. Tüp-tüp. Az oltárok, meg egy pár nőke. Is, meg ragacsos virág is, már minden van.
Oh. Hopp, mennyi élhetünk hirtelen. Erre. Ezek mik ezek a fénycsikók? Ilyen fénycsikok. Kapta. Várj egy picit, hogy felgenerálódjon. Esett. Vámpírok. Ott van. Hát ki kell menni, szerintem.
safe until we get aid from the tribes. So, we're not going back? Give them a good bash ourselves? I would rather gather support in Lilmoth. Get some rest. Maybe a warm meal. I bet Sithis would want a bash. Right now, I am strongly considering it. Vampy bastards can't make a sandwich to spare their lives. Not that I would. Meat's all dry. Got to get my strength up for the bashing to come. Soon those toothy gits will learn just what this Bothmer is made of. Fists! Bet your arse. It's still full of things Ugye needing harcias ez a a fiszkó. crack in the jaw, and I haven't bashed heads in months. Zod says we've got to go to Lilmoth to get help. As soon as I grab some decent grub, I'll be back. No fun bashing on an empty stomach. Sithis has spared us for another day. I will greet every dawn as if it is my last. What is hope? Ez meg teljesen Changed deci. untended, squandered and left to molder before the eyes of the weak and foolish. Hope did not give me this life, nor did it spare it. There is a poison distilled from decay and reborn as a gift from Sithis. It kills fear and pain, bringing warmth and peace as it deadens the mind. I will drink deeply of it tonight and forget this torment for a time. These little deaths are Sithis' mercy. We partake willingly. I know a few tribes that eschew the great serpent's venom. Is it so strange? Ned Hellas told me that men and Myr around the world share this custom. Drinking alcohol, he called it. I will raise many cups to you, I promise. The temple seems quieter, and the spines of fear and dread lie flat again. It is done, isn't it? Then the last remnants of the old ways have finally been shed, and the story of Shuzaltse ends as it was always meant to, with a new beginning. We are grateful for your help. The Hist were wise to guide you to us. Shuzaltse fought against tides of change longer than we can know. But in the end, the old always gives way to the new. May she finally find peace in the void. Though dead, the husk of the old ways still hangs over our temple. We three will go to Lilmoth and beseech the tribes to help Sithis cast off these remnants. If their warriors scour our temple clean, we will return. Then we were not meant to be there, and we will take our teachings elsewhere. Another lesson wiser. May your struggles crumble. Na. Kell mennünk a városba. Csak előtte egy perc és jövök.
Na, megjöttem. Téged még közben üt ez a nőnöke, nem vetted észre? Nem is, hogy itt. Nincs is itt. Addig körbenézek. Oké. Közben elkezdtek téged ütni. Na, menjünk akkor leadni ezt a niszósat. Hova? Micsoda? Ki ütött? Ilyen trutyi ember. Krokodilok. Nekem majd el kéne adnom dolgokat. Ó, vagyunk a városban, ott van kereskedő. Oké. Meg kell egy istáló. Kell egy mi? Egy istáló. Az meg csak lenne lesz a nagyvárosban, hogy átugrunk akkor oda. Az csak lenne. Ezek nem itt állnak. I accept your... Let us pretend you are not an... Hát leadjuk a ezt, és akkor utána átugrunk akkor legfeljebb akkor a másik, a lenti városba. Ha végeztél a kereskedővel. Meg pillanat. Jó, csak mondom. Open for business. I state truth.
I am the best hunter the Nagakor has, for what that is worth. As our tribe's novices die off, there is not as much need for the spoils of the hunt. Se beszél. Oké. Akkor erre. De még mindig itt gyakorlatoznak. Another distraction. Do you smell something unpleasant, Casca? Wamasu Poo smells better, and I speak true. Will it leave our village soon? Jók ezek a virágok. Mit csinál ezekkel a darabokkal, kődarabokkal? Have you come with the crumbling stones of our folly? Precisely. These ruins represent old foolhardy beliefs. Our people thought to be stone, immovable, unchangeable. They shielded themselves from the gift of Sithis. Kalapácsot kell Only csinálni. from the blindness of the Még dumál. past can I make a vision for the present. No, far more than art, an offering. Once we feared that which Sithis whispered. Now our tongue shall speak the words. Quickly, grab a hammer from the storehouse. Quickly then, go collect that Nem which bírom is ezt a needed. fickót. Tell me this. What is painted upon a blank canvas? Precisely. And it is only because of that nothing that something can be made. First there is nothing, then there is something. Thus is the will of all things. Thus is the will of Sithis. Sithis is the nothing between the something, the void which created all and will one day destroy it. The will of change, the inconstant which is our only constant. My art honors this will. I destroy what was and create what will be. I belong to the clutch of Niswo, a fellowship of sorts. In the dry-skinned tongue, we would be called nothing speakers, for we speak the words of that which is void, though we do not all speak the same words, of course. Why would we? Sithis is a being of multitude. It is the will of change, the force of chaos, the lust for bloodshed. Its words are many, and so the Niswo are many. But we all speak parts of the larger truth. Perhaps an example will help. I honor Sithis through my art. I see the something within the nothing, and create it. Through my actions, a lesson Sokat is tud learned. beszélni. My mentor had a different approach. She would require Na, offerings. sokat tud beszélni. The greater the offering, Yeah. the greater the honor. Some would sacrifice a scale or a fang, freshly plucked and bloodied. Others would offer fingers or the tips of their tails. One follower offered his heart. He died, of course. One must simply be accepted as a Vovaste, an apprentice in the dry-skinned tongue. I journeyed with my mentor for many seasons before she bestowed the title of Niswo upon me. Then I journeyed alone, spreading the dark word to many tribes. I speak but one truth. Through many seasons, this village will hear many words. It is from these many words that they will create their own truth. And though these truths will be different, they will all be, in the end, true. The Saxhleel do not require ease in our beliefs. We do not write words upon a page and request our followers to speak its unmoving words. Belief should be questioned, doubted, judged, and finally accepted. Only then is it truth.
Na, kalapács. Hol a kalapács? A másik oldalon. Do you smell something unpleasant, Casca? I'm quite busy, can't you see? Well, Masu Poo smells better, and I speak true. Bent a házban. Itt egy könyv. Ez csak egy raktár. Eltünk vissza a fickóhoz. Too much to do and too little time. You've returned. Now it is time to destroy that which has been created. Quickly, smash the monument with your hammer. Why do you hesitate? We must do before we can undo. Sithis is both beginning and end. The cycle which devours all, only to create it anew. So too must it be with this monument. That which must change will change. Hesitation only leads to stagnation, which disregards the will of Sithis. Do not falter. Strike now, quickly and true. Hát jó. És van egy levél. How glorious. Kicsit őrült, mondtam, hogy egy kicsit budjant ez egyik. We have true Tegnap. Sithis this day. Of course, I may be a priest, but I expect no charity. Besides, you've done splendidly. We have created what wasn't and destroyed what was. Thus is the will of change. Thus is the will of Sithis. És ott mutatja a nyilat. Várjál. Have you any other questions for me? I am honor-bound to answer all who wish to learn of Sithis. Before creation, there was void, nothing. But even nothing must change. Sithis sundered the nothing, creating the possibilities of something. These ideas bloomed and faded, as all things should, as all things shall. Széttöltöd azt az oszlopot? Change which it wills to be. Once we thought to shield ourselves from this blessing Mivel? by becoming Kalapáccsal. small. We built monuments to Sithis, not out of Mit reverence, előbb elhoztunk? but out of fear. Do not change us, we cried. Do not let us die. No one knows. Perhaps it was Hogy nem vetted fel a Sithis who kalapácsot? troubled our stone hearts. Perhaps it was the Hist who longed for our company, for the patter of our feet atop their roots. But the days of stone nests ended.
as all things must end, as all things will end. Nem I találom a wished to kalapácsot. transform the De echoes csak of rá kell nyomni az our oszlopra. bodies into our serene reverence of A today. nálad van a kalapács. One day, that too will change. Our Ez csak belief, letérdepel our állam. culture, our people, all will change, for it must change. Pedig eltűnt ott a And then kalapács. all will be nothing once more. Mit ír a quest? Destroy the artwork. Hát akkor szét kell törnök azért az oszlopot. Hol a kalapács? Csak nyomjál rá az oszlopra, és akkor szétszedi. Én rányomok, és mindig csak ez a papír jön föl. Mert akkor a papíron vagy. Fordulj el a papírtól. Na. Beszéltél? Bokit. Bokit, igen. Keressük meg Bokit. Boki, Boki. Na, erre van Boki. Nézzük. Bent a városban. Ö? Igen, mehetünk vissza a városba, ott van bent. Jaj. Hm? I was sad to hear about the troubles in Silent Mire. Pirates, kidnapping. Is no place safe Nem a Boki anymore. lesz ott, hanem valami ismerőse. Boki háza. Egy levél. Hoppá! Most megyünk majd a izébe, ahol az előbb voltunk. A mocsár. Hihi. Oh, de... Hihi. Hogyan megyünk ott át? Jaj, mindjárt kiderül. Azt mondja, bele kell állni a kék láng előtt, hogy mi. Juhu! Egy kék lángot kell keresni először. Kék láng. Kék láng az lehet a zugró is, akár. Nem tudom. Nem biztos, hogy az. Can't you see I'm busy? Nézzünk el a hiszt felé. Az a fa, nem? Hova tűntél? Leugrottam. Most ilyen keresgélés rohangálás lesz. Tudj, ha látsz még egy kék lángot, ami nem az ugró. Hoppá, ott van a Boki, megvan.
find a different patch of shade, Ojel. I state the obvious. You are Ojel, not of our tribe. Coming here makes you either very brave or very foolish, but it has nothing to do with me. I display my fangs in warning. Now leave me to my thoughts. Kishi is always in trouble, but never has the mud risen so high. He disobeyed tradition, tribal laws, and my direct orders when he decided to interfere in the rites of ascension. Now the Rajkal has sentenced the spawn of my eggs to death. I grind my fangs in frustration. I tried to talk to the Rajkal, the war chief, but he doesn't want to hear the truth. The Deadwater only care about strength and death, and they plan to follow that path to the bitter end. This book should have been destroyed ages ago. Kishi hid it here. He wants me to remember who I was, but I am no longer the Kardilith. The tribe has sentenced Kishi to death. I will stand at my son's side and die with him. You would risk life and limb for a stranger. Kishi believes that outsiders aren't intrinsically bad. So, I accept his opinion and thank you for your help. Kishi was taken to the ruins at the north end of the village. Save him and send him away. I exposed the spine of regret. Once the Deadwater tribe was as numerous as the fish in the streams. Now, we send our dwindling number of hatchlings to die upon the path of the lily. It curls my scales. The ruins remind us of more prosperous seasons. The ruins serve as a perfect killing field, which is what will happen to Kishi if you continue to stand here and ask me questions. If you really want to help, save my egg son and then tell him to leave the village and never return. There is no place in the village for someone sentenced to die. Kishi must flee and go far away, or our warriors will be forced to kill him. As for me, I need to consider his words and decide what to do with my old training manual. I served as the tribe's war teacher before I was replaced. That old book contains my training methods, techniques that worked well until they didn't. When Mewajez changed everything, novices started to die. But tell me, why do you care? The Ojel sees the truth, even through the fog of our traditions. The laws of the Deadwater refuse to bend, but in a powerful wind, the tall, straight tree either weathers the storm or breaks apart. Perhaps with your help, the tribe can learn to bend. Kell mentenünk a Kisit. Itt vagyok.
Ó, és beszéltél már vele? Akkor meg kell mentenünk a kisit. I'm in the middle of something. Nem ír hempereg. Aha. Hol van a kisi? Ott domált valahol. Szoktam. Ups. Mi ez itt? Oksál. De nagy. Na jó. Szoktam egyébként. Még most ketten játszunk a rommal. Jó játék ez, nagyon. Elkúszott. Igazából az ennyire akkora nem, tehát nem akkora gond, mert elég sok mindent meg lehet csinálni egyedül, sőt, nagy részét igen. Réteket nem mondjuk. Hova futsz, hova futsz? De nagyon sok mindent meg lehet csinálni egyedül is. Erősen szóló barát evem. The season turns strange. First I break the laws of the tribe to save lives. Now an outsider appears out of nowhere to rescue me from certain death. You have my thanks and my respect. Unless you seek a reward, then I respect you less. My egg sire, how unexpected. When last we talked, he urged me not to oppose the Cadilith, but I refuse to let the dead water become nothing but a memory. Unlike Boki, I have drunk from the river of courage and refuse to turn away from my tribe. Hát én úgy vagyok, hogy tök jó egyedül játszani. De hogyha olyan content van, amihez kell valaki, akkor azt úgy össze kell szervezni, mert tehát az, hogy napi 8 órákat, vagy akármennyit, tök mindegy, igazából így szünet nélkül valakikkel toljam, az úgy nem fér bele, tehát nincs olyan, hogy megállás nélkül x órát tudok egyszerre játszani, szóval. Mármint úgy értem, hogy valamikor, tehát most is kimentem már egy pár, tegnap este is, amikor játszottunk, 3-szor kimentem gyógyszert beadni a macseknek, meg ilyenek. Megetetni, szóval ezt kevesen viselik el. Mondjuk rét közben kijelentem, hogy bocsi, mindjárt jövök, csak be kell adnom a gyógyszert a macskán. Ezt most nem mondod? Ezt nem neked mondom. Boki was our war teacher until one mistake led to his disgrace. Now Mewajez trains the novices. Mindjárt megyünk a mocsárba, az ősz? Every clutch that walked the path, blaming them for being too weak. If this continues, the tribe cannot survive. Tell Boki that you saved me. Tell him that I will find a way to save our tribe. Megyünk vissza a Bokihoz. Boki.
Na most már mindegy. Visszaboki. Megint egy kő, mindig elakadok a kövekben, hihetetlen. A boki. Van egy bogár mögöttünk, fuss. Micsoda? Jön egy bogár. Meggondolta magát. Hihi. Kapott egyet, aztán meggondolta magát. Boki visszament a házába. Say your words, Mewajez, and then leave me to my grief. Kishi rejected our laws because of your obsolete ideas, Boki. Let this end with your egg son's death. Grieve as you will, but do not think to oppose me, old one. That is a battle you cannot win. The outsider returns, just in time to see the disgrace that clings to me like the mist that rises from the swamp. But what of my egg son? Does Kishi still live? Megjött Monty. Mi? Igen, a Monty felugrott a személy mellé a macskágyra. Személy meg le is ment. Na tessék, helycsere. Monty, ez nem volt szép. I must find the same courage as my egg son and do what is right. Ez nem is a Monty, ezt nem benne will slowly fade away. Hittem, hogy a Monty az. The Nagakur, who you call Kamerából the dead néztem. water. We are warriors. Death is a part of who we are. In the past, our hatchlings grew to be novices who walked the path and became warriors. Death was present, but it never claimed all our young, until now. One war teacher was replaced by another. Techniques were altered. Different virtues were emphasized. Under Mewajez's tutelage, novices fail the test over and over. She pushes them in one direction and blames them as the tribe slowly dies out. Find Kishi. He plans to show our war chief that there is a better way to train the novices. In the back room, take the Firestones. Use them to find my egg son's hidden camp in the swamp. Then help him carry out his plan. I patiently attempt to explain. Go into the swamp. Mindjárt kiderül, hogy használhatok a virágok, nem? These plants appear different from the more hostile varieties. Toss firestones at the plants, and they will lead you to Kishi's hidden camp. Mewajez insists that her training is not at fault. The novices are too weak, and that is why they fail. The war teacher proclaims that every challenge can be overcome by strength and strength alone. Hit harder, kill faster, never pause to think. Because strength is only one weapon in the warrior's arsenal. To ignore the others is to court doom, as our novices find out again and again. If not for Kishi's interference, the latest group would have died as well, and for this, he is dishonored. The Deadwater tribe learns to fight. We have very little experience questioning orders or ignoring tradition. That is Kishi's greatest strength, and most apparent weakness. He questions everything. Help my
my egg son, and you will help our tribe. Rajkal Silan accepts death as a constant companion. It is almost a member of our tribe. The war chief sees the Hajj Mota flying toward the waterfall, but considers its fate to be part of the natural order. The war chief believes that Mewajez's methods will produce stronger, more powerful warriors. Eventually. In the meantime, he cannot resist the pull of tradition any more than the Hajj Mota or the rest of the tribe. That is why Kishi must succeed. Na, beszéltél vele? Mit ír a quested? Fint Kishi. Mi? Az előbb nem beszéltél a Kisivel ott a izében? De. De beszéltem, meg el is ment. Most is beszéltem ezzel. Deed among the dead water. Igen. Fint Kishi. Nem Neked jó. még föl kell venni egy csomagot. Micsoda? Neked még egy csomagot föl kell venni. Ja. Ja, jó. Már kezdtem megijedni. Menjünk. Na, a tűz... Még egy dumálna megint. Find Kishi while I send Mewajez on a wild guar chase. Szóval kaptunk ilyen tüzes köveket, és azokkal kell, ezek még így dumálnak. Your egg son doesn't even have the good sense to die with honor. I bare my fangs at this insult. Rage all you want. When Kishi comes for you, we'll slap Ki him akarja in hírni a Kisit? Na, akkor menjünk vissza ott a mocsárba. A rendes mocsárba. És most ezekkel a tüzes kövekkel tudjuk majd használni a irányokat. Elméletileg. Vagyis vagyis reméljük. Megyünk a mocsárba. Látod így? Ui! Ez tök jó. Van, te dobálj, csak aztán visz mind a kettőnket. Jó. Impressive. You navigate the swamp like a true warrior of Boki's firestones. I suppose he told you how to find my camp. I stare in wonder. Though I appreciate the aid you provided, I must ask why the outsider is here. Mewajez is a pox upon our tribe. I need to find a way to convince the war chief that Boki's training techniques are not only sound, but represent the best way to save the Deadwater. To accomplish this, I'll need your help, if you're willing. Help me show the war chief that the old ways truly are the best. Specifically, the methods Boki once used to train our novices. I'm proof that Boki's techniques of using wits and strategy are more effective than simply relying on brute strength. And a daring plan it is. I will mentor you, use Boki's techniques to guide you through the path of the lily. When an outsider succeeds where Deadwater novices failed, it will prove that Mewajez is wrong. Can I count on you, outsider? We must return to my village and go to the war chief's pavilion.
Only Rajkal Seelan can grant an outsider permission to walk the path of the lily. Just choose your words carefully. The war chief's ego bruises easily, and he's quick to anger. Rajkal Seelan is as wise as he is cautious. He sees the problem even if tradition and decorum tie his hands and keep him from acting. If we can provide him with a clear and viable option, I believe he will jump at the chance to grab it. No, it doesn't. He may even order his warriors to strike us down for simply suggesting the idea. But the war chief respects Boki. I have to believe he will give us a chance. For Boki's sake, if not for the welfare of the tribe. My egg-sire resigned his position after the unfortunate events surrounding the rite of passage some 7 seasons ago. One of Boki's students, a young Naga named Chukala, considered himself to be better than the others, better than his training. Chukala ignored Boki's lessons and charged onto the path of the lily like a Wamasu in the hatchery. He boasted that warriors needed only their strength to win the day, not clever tricks and careful observation. Unfortunately, they succeeded. No, but Chukala challenged Boki, said he was weak and unfit to teach warriors. They fought, and the commotion attracted the predators that prowl the path. Chukala and the novices were killed. Boki was injured. He resigned in shame after that. She demanded the war chief give her the position. You see, Chukala was her egg brother. She wanted to honor his memory by teaching novices the things Chukala believed. Those instructions killed many novices. Az állatkának nem tudom megcserélni. Az állatkának? Mennyi van az így? Középen van ez a kör négyzet háromszög. Igen. Non-combat perc, és azok közül tudsz válogatni. Tita! Tita! Na, akkor... vissza kell menni a városba. Tetszik ez az ugrándozás? The outsider dares approach this sacred pavilion. Lower your spines, Kadilith. It is the rare outsider that dares approach the Nagakor. I mentor the outsider. We ask to walk the path of the lily. Blasphemy! Kill them all! Hold! I will hear what Kishi and the outsider have to say. You dare too much, Ojel scum! Listen to Kishi and do exactly as he says. And try not to anger the Rajkal. Choose your words carefully, Ojel. An angry war chief won't do us any good.
Boki says the Nagakor are doomed. Kishi claims our war teacher is to blame. What do you say, outsider? Why have you come to the village of the Deadwater? I shake my head in disbelief. Why is it that everything connected to Boki and his egg son reeks of broken laws and forsaken traditions? Do you truly believe you can succeed where the best of our young warriors have failed? It will prove something. On that we agree. Ja, bemehetünk a mocsárba, Ruth. Walk the path. Kishi will accompany you as your mentor. Return with the sacred lily, and I will listen to Kishi's plea. If you fail and die, Boki will be executed, and our traditions will stand. Marriages, prepare the path. The outsider will undergo the same rite as our novices. War Chief, no! You cannot allow Kishi to disrespect our cherished customs. Do as I command, War Teacher. I want to see how the Ogel fares. This will work, Boki. You'll see. Doop doop doop. This is about saving our people, Mewajes. Through weakness and trickery, you dishonor our tribe and my egg brother's memory. No matter. If my novices cannot succeed, your outsider has no chance. No chance at all. Talk to your mentor, Ogel scum. The sooner you step upon the path, the sooner you die. Mewajes' novices fail because they attempt to use brute Tudom, force micsoda to complete méregzsák. the rite of passage. Listen to my words, and we will succeed where they have failed. Trust me, as I trust you. The first part of the path involves the trial of movement. You must find a way to get past one of the largest, deepest pools of quicksand in all of Murkmire. Remember the vine tongues? The plants are the key to navigating this hazard. Boki accompanied his novices, so I will accompany you. I cannot interfere in your trials, only offer advice. But you can use me as a tool, directing me to provide minor aid at times. For example, my arrows can be used to attract the vine tongues. Yes, with the ultimate goal of reaching the signal totem and igniting it to show that you have completed El kell jutnunk a the first jelzőtotemig. challenge. Take this arrow and point it whenever you want me to use my bow. Are you ready to begin? Point the arrow I gave you, and I'll take care of the rest. Hihihi. Na most merre?
Azt már jutottunk a mocsáron szerintem. Hol totem? Hát itt van egy, nem? Hm? Ez lenne a totem. So good. Now let me tell you about the next Na, következő feladat? Na már neked megvan? Vagy mi? Még felgyulladt. Beszélni kell a kisivel. Ott hol vagy? Hogy keveredtél el már megint? Na, szépen vagyok. Kell még az első totem igni. Akkor itt van, gyújtsd fel. Ez nem kell hozzá. Fölnézz a totem tetejére. Neked nem adta meg? Következő szignál totem kell. Micsoda? Ignited next signal. Akkor ez már megvan. Hát nem igaz. Upload na ott van. Ezek beragadt.
Na. Még nem gyújtottam el föl. Micsoda? Másodikat én még nem gyújtottam föl. Még senki se gyújtotta meg a másodikat. Volt valami könyv, vagy valami? Na mindegy. Neked ugyanazt írja még ki még mindig? Igen, még van még egy totem. You finished the second trial. Let's find a safe spot to speak. Megvan? Igen. This spot is good. Let's talk. You have done exceptionally well, friend outsider. I think we may actually succeed and reach the sacred lily. Overconfidence can fell even the mightiest warrior, though. The final challenge awaits us. Do not let your guard down. Derosa guards the sacred lily. He is powerful and hard to kill, but he isn't invincible. Here, take this sack of firestones. Use them and your wits, and I'm sure you'll survive. You can do this. I have faith in you. Derosa is an Argonian behemoth, created by our Hist to protect the sacred lily and test the mettle of our novice warriors. Know that the creature has tasted the blood of many novices. They will not fall easily, I am sorry to say. Na. Meg kell győzni ezt a... akármit. Nekem az volt, találkozni kisivel. Micsoda? Igen. Most le kellett vele beszélni, nem beszéltél vele? Hol? Meg kell ölni ezt a bizbaszt, ha beszéltél vele. Hát hol kellett volna beszélnem vele? Hát itt állt, vagy hol, valahol itt. Nekem nem jelent meg. Mondom, ide jel ez a vizé, a nyíl, bőjjel, de nincs ember, akivel beszél.
Jössz ide, akkor se jelenik meg? Ha visszamész utána? Nincs itt az ember vagy az a kígyóra. Hát akkor lőjük meg, aztán lehet, hogy te is megkapod. Nem tudom. Ha meg nem, akkor meg kimegyünk, aztán majd visszajövünk. Én nem sebződik. Én nem sebződik. Most igen. Akartam francba. Na, ez most ilyen trükki. Na most mit ír ki? Találkozz kisivel. Takom. Oké. Jó hely. And with that, I'll light the final signal totem. Let's return to the village and present the sacred lily to the war. Nem fogok mit csinálni. Jó, menjél visszajövünk. Find a location to speak. Micsoda? Find a location to speak. Tokishi. Nem kezdted, nem kell előről kezdened, menjünk vissza izébe, hol a bejára. Most te nyomogasd a virágokat. Milyen virágokat? Hát amikor megyünk át a mocsáron. Én nem nyomtam egy virágot. Azt mondom, hogy most te nyomogasd. And I'll take care of the rest. Akkor adtál, basszus. Hát mert gyere vissza akkor. Én itt álltam. Én is ott álltam.
Benne állsz a virág képébe. Visszafelé nem működik. Megy visszafele. Remek. Nekem meg már nem adja meg. Azt hiszem. Akkor menj körbe. Máshogy nem tudom. Hogy menjek körbe? Hát úgyhogy menj tovább, és menj el a helyig, ahol beszélni kell vele. És ott beszélj vele. Nem tudok menni, mert nem tudok átugrani. Tök jó, mert most visszafelé is fogok tudni menni. Itt ragadtam, lol. Beragadtam, de... Jó, de mondjuk a vízeséshez a másik oldalon. Nem tudok visszamenni egyáltalán. Meg egyedül a szörnyeket nem tudom tudni. De hogy nem fel kell ugrálni a izé tetejére és onnan ütni. Amikor, nem, ütheted, de amikor csinálja ezt a körizét, akkor fel kell ugrani, és akkor utána, addig akkor nem szabad lenne lenni. Ennyi az egész. Vízesésre nem tudok visszamászni. A tótemekkel már nem kell foglalkoznom, mert azon már túl vagy. Vagy nem tudok visszaugrálni sehogy se. Körbe megyek egy kicsit fent, ott van valami bejár, de szerintem nem lesz. Maga a sziklák vannak mindenhol. Láttam az egyik virágot, de nem tudok hozzá felugrani. Na, merre haladt? Trüpp, trüpp, trüpp.
Hogy halott? Hogy megöltek. Gyere ki az elejére. Nem tudom, miért hagyta abba az ugráltatásomat, pedig elvileg az elején működött. Aztán most melyik az E, az R vagy a T betűt nyomjam meg? Milyen E vagy T? Hát mert az E-nél ugye újra ugyanide rak le, hogy menjek ki az elejére. Úgyhogy menj és gyere visszafelé, és ha belemész a mocsárba, akkor az elején fog kirakni. Elméletileg. Point the arrow I gave you, and I'll take care of the rest. You are the first outsider to walk the path of the lily. Moreover. Nem akar lövöldözni a kisi. Na. Akkor most nem menj ki. Ugrálunk vissza a világokkal. Rádálok, aztán hát akkor engem is vissza. Eddig jó. Itt lesz kérdés. Na most jó. Na, és akkor mehetünk oda azért a hídhoz. Ugorjunk fel oda, ami ott van a kövön. Ő tetején virág. Le tudjuk vágni az utat. You are the first. Köszönjük. Basszus. Na, arra menj. Most már menj.
Ott egy kő, oda fel tudunk ugrani. Bár ha bejön a maci, akkor már nem. Nem tudom becélozni. Már bejött a maci. Ott van egy a kő tetején. Látom, hogy ott van egy. Nem, az most a másikat mondom, ott az. Erre kell menni. Látod ott jól, hogy hol van éjjel, én nem látom. Erre volt, nem? Vagy merre volt? Hm? Tőlünk balra jelzik. Hát akkor menjünk arra, te látod, mondom, én nem látom, hogy merre van. De erre jöttem én is az előbb. Van fönn egy kő, az aki... Már mindegy. Lehet kerülni a virágot. Hol? Mindegy, most már túljöttünk a virágon, most már tök mindegy. Ott megint van egy kő a virágok fölött, ki tudjuk kerülni vele a virágokat. Most. Ezt valahol beszélnek kell ott fönn a hídon. És jön velem együtt. Az nem érdekel engem, csak tudsz a végén beszélni vele. Beszélek. Na. Meg kell ölni, de rosszal. Azaz. Hogyha ki elnyomja azt a nagy pirosat, akkor felrángatsz minket valamelyik kőre virággal. Nem is lehet még sebet. Gyerünk most. Megint föl. Na. Virág!
Hol a virág, amit fel kell szedni? Mehetünk ki. Más nincs. Rejtőssel lennék, tehát Szóval kell menni a faluba. utálom ezt a mucsalat. Mi? Utálom ezt a mucsalat. Ezek ilyen jó hosszú köztek, nem is. Ezért azt hittem, hogy simán pikpok megcsináljuk, aztán tudjuk csinálni a főszálat, de nem. Még mindig van, tök durva. Így neki mentem a kiálló izének. Kész, hihetetlen, komolyan. Nem vagyok egy mucsárjáró, úgy látszik. Where is the outsider, Kishi? Did the quicksand swallow them? The outsider approaches now, bearing the sacred lily. You haven't seen one in a while, have you, Mewages? Step forward, outsider. That is not possible. My friend outsider will explain. I'm going to take Boki home now. The sacred lily. It represents the hopes and dreams of the Nagakor, the Deadwater. It has been too many seasons since the last one was presented to me. And by an outsider, no less. Balra a I do not padon lesz trust egy könyv. outsiders, but I respect strength. Kishi taught you well, and you have succeeded where so many of our novices have recently failed. I raise my spines in grudging admiration. I should never have accepted Boki's resignation. That was a mistake that has cost the Nagakor dearly. Kishi shall be our war teacher. If he could train an outsider to walk the path, think how our novices will fare. Mewages trained the novices just as I asked her to. Any failure on her part is also a failure on mine. I shall ask her to assist Kishi and learn from him. Hopefully, their partnership will make us stronger. Now go, and tell Kishi what I have said. Kishi must start training the next season of novices immediately. It has been too long since strong, young warriors emerged from the path of the Lily to take their place in the Deadwater tribe. Under Kishi and Mewajes' tutelage, we will prosper. I hesitate to contemplate that question. Boki warned me that the loss of so many novices would spell the end of the Nagakor. You showed us a better way. If Kishi succeeds, and the next season of Clutchmates survive, that will be enough for now. Hol van Kishi? I need to consider what happened here, Rajkal. A házba, gondolom. Erre leül a pad. Ja, a házába. Tök jól néz ki ezekkel a lámpákkal. Virágok a lámpa. Your methods were as full as ever, Exia. The outsider claimed the sacred lily.
I hear your words, Kishi, and my spine swell with pride. Few Naga live to be as old as Boki. Most of our warriors die early, but not my Exire. He has used his wits and strength to overcome every challenge. His lessons helped me Köszi a guide anyád a you to the path of the követést. lily. Ó, micsoda neved van. De jó ég. Ha nem vagy troll. I am honored and thankful that my plan worked. Now, I need to rebuild confidence in the young ones. Get the next season of hatchlings ready to walk the path. The Deadwater will always face adversity. I want to give them the tools to survive. The war chief is wise. 2 Cadiliths can impart more wisdom than 1. Provided Mewajes cooperates and agrees to work with me. Otherwise, we will clash like Boki and Chukala did. We can only wait and see. Thank you, friend outsider. For an Ojel, Kaptunk egy ilyen eventót. Nagakur warrior. Please take this as a symbol of my appreciation. You have done a wonderful thing for me and my tribe. Kishi, we must have words. I will not apologize for my actions, Mewajes. I seek none. You have done what I could not. Your novice survived and walked the path. What are you saying, Mewajes? I am saying that you have my support. Teach, and I will learn. Then together, we will make the Deadwater even stronger than before. Outsiders, they still make my scales crawl. But you walked the path of the lily. You have shown both strength and honor. I shall do the same, and aid Kishi as best I can. Na. Elálmosodtál? You're the hero who made Straw pay for the deaths of Dajahil and Belrod. Most? Menjünk a következőre? Neked mi a következő? Burnt Branch. Hackwing Nestes. Nekem is az. Te Burnt Branch. Azaz. Kérdezem, hogy menjünk még arra? Mehetünk. Nem erre. És van valami könyv? Hackwing Nest, azok kis repkedő kis sárkányizék. Pattanj fel a lovadra. Ezt lehagyd le. Nem hagysz le. Lefutom a lovadat simán.
Ne lepük vissza a fejbe. Kereskedő. Hot sun above. Around and... Jó. Hello. Krokodilok. Egy nyír a földön. Találkozni kell Hans Pathfinder-rel. Jó. Erre van. Ott egy könyv a hajóban. Megkezdő. I see you have returned empty-handed. Were you unable to find the box I seek? I doubt there is a hatchling alive who has not heard some version of the tale. After all, it is not often that a hist chooses to slumber. To think that the gentle soul who helped me so greatly would become the root mender. I am well. The Brightthroat tribe has been very welcoming to this whole traveler. Of course, I try to help when I can with my healing skills. But I talk too much. I'm sure you have many others to greet. And you as well, Rootmender. May you always prosper under a blessed sun. I see you have returned. This pendant belongs to the Root House people. It seems their hunting party arrived before you could. Perhaps they took the box with them. Their campsite is just a ways north of here. You don't mind helping me further. Be cautious. Though the Root House people may not be hostile, their greed runs deeper than the Hist's roots. While my box holds nothing of value, they'll likely use your interest to their advantage. Oh, yes, of course.
It's a large branch, burnt and withered. It belonged to my village's history, you see. When your task is complete, meet me in the Brightthroat village. It pains me to ask so much from you, but please know that the branch you seek holds great importance to me. I don't know what I would do if it was lost. Yes, I always have. When my village's history was burned, I was able to pry a single branch loose. I've magically preserved it for many years. It is my only remaining connection to my village, and to the members of my tribe. A tribe's connection to its hist is sacred. One cannot exist without the other. So I felt as long as I had this branch with me, my tribe could never truly be gone. A silly thought, perhaps, but one that has kept me going. In the past, I couldn't bear to call anywhere home, and so I only wandered. But now I have finally found my way back to Murkmire. Today I shall be welcomed to the Brightthroat village, and become a member of their tribe. Na, merre kell menni? Észak felé. Keressük a dobozt. What business have you with the Root House people? Perhaps. It wouldn't be any business of yours if we did, would it? Unless... You seem to be a warrior of some worth. We may be able to come into an arrangement of sorts, if this box means so much to you. We ran into some blackguards on the way here. No casualties, but they did manage to nab my pack. Quite the embarrassment, truth be told. Infiltrate their caravan and retrieve my hunting bow, and I'll give you the box. The blackguard caravan is just north of here. Shouldn't be any issues. Just keep to the edges and stay alert. It belongs to my Uzith Biko, my bonding ritual partner. He is a fine specimen, so I had to make sure to steal something of great worth. The hunting bow you seek has been passed down through his tribe for generations. Of course, how else would I prove myself a worthy companion? That's why this theft stings so greatly. For the blackguards to steal that which I had already rightfully stolen? Such an embarrassment. Na, meg kell keresni az íjat, hogy odaadja a dobozt. Hát itt meg mi történt? Jaj, elkaptam a krokodilt is.
Now's the coup. És mi volt ott? Az így. Hát jó, vonjuk vissza. Just drink it. I made it myself. Ah, there's a Khajiit shipment for it. So, you've returned. Have you the hunting bow? Very well. You have earned your prize. Though the box was damaged by the Hackwings, the branch within remains unscathed. I suspect a powerful magic protects it. Yes, it's most strange. Who would care so deeply for an old, burnt branch? Ott egy könyves sátorban. Tessék. Ott egy könyves sátorban. Menjünk a faluba. Ez nem lesz jó erre. Na jó, hát ez már így. Lol, nem ez az út, a másik. Ezenek lehet tévedni, mint az atom. Ott van lent. Van egy könyv. Hol? Itt van. Hordó mellett volt. Jó, mert meg volt. Most le kéne mennünk valahogyan, de itt nem igaz, hogy itt nem lehet lemenni. Kész ez a hely. Gyere, ugorj le. Nem tudtam átugrani a kerítésen. Úgy keresztül a bogarakon, na.
Dare I hope your search was finally successful? Oh, thank the Hist. I thought it lost forever. I have a final favor to ask you, traveler. Would you be so kind as to bury the branch right at the base of the Hist roots before us? És? I've carried this branch for many years. It was the only piece of my old home that I had left. No family, no friends. Just a reminder of what once was. But now I have a new village, a new home. The time has come to put the past to rest. By your hands, my traveling has come to an end. Most megcsináltad? Thank you. A foolish thought, perhaps, but I feel as though a piece of my tribe is now a part of this village. I suppose you're right. I was as much a part of my tribe as any branch of our Hist. Here, your reward. Thanks to your actions, I feel as though I can finally find peace. And after so many years of mourning, that is no small thing. Now is the time to work towards the prosperity of my village. I've already offered my services as a healer, of course. I have quite a bit of experience in the field, given my various travels. I mourned the loss of my village greatly. Every waking moment I thought of that night. The screams, the blood, the ash. So I chose to leave Murkmire. Still, though, I carried the branch and the memories. Many places, though I spent most of my years in the friendly cities of elsewhere. It was there that the name Hands That Heal was gifted to me, due to my magical skill. And then, after many long years, I made the choice to come home. I simply realized how greatly I missed my homeland. The thought of dying on foreign soil, away from the roots of the Hist, was too sad to bear. And so, here I am. Megkaptad az achievementet? Achievementet megkaptad? Mit? Istenem. Achievement. Mindegy. Te megcsinálták az összes feladatot, ami itt volt. Nem is én nem látok más. Hát nekem most a következő, amit kiadott, az a Depths of Madness. Jó, hát az már nem itt van. Na, akkor most hagyjuk abba. Jó? Akkor a főszállal fogjuk folytatni. Jó, legközelebb majd. Oké? Csak nem éhes lett a törpe. De... a törpe. Én nem tudom. Hát nem azt mondta, hogy átment. Itt volt, fönn bejelentett. Azért mondom. Ja, nem láttam. De nem jött át a éhes. Na jó, akkor a főszál lesz a következő. Igen. Na, hello. Köszönöm szépen a figyelmet, már délutánra akkor ez ennyi. Legközelebb, hogyha ketten játszunk, akkor a főszál, ha esetleg valaki nem látta még, vagy az elejétől szeretné látni, akkor csatlakozzon nyugodtan, mert az fog menni valószínűleg legközelebb. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok, kellemes további vasárnap estét és délutánt. Sziasztok!